Sziasztok, a nevem Csaba, üdvözöllek benneteket a Bitcoin hírlevelek csatornámon. Elgondolkoztál már vala azon, hogy miért drágult meg minden ennyire drasztikusan a 70-es évek óta? A mindennapi kenyértől egészen a lakhatásig. Miért érezzük azt, hogy a pénzünk egyre kevesebbet ér? A válasz egyetlen, sorsdöntő évben rejlik. 1971-ben. Ekkor történt ugyanis egy történelmi esemény, ami gyökeresen megváltoztatta a globális pénzügyi rendszert, és megnyitotta az utat a fedezetlen papírpénz korszaka előtt. Ez a videósorozat arról szól, mi történt 1971. augusztus 15-én, és miért kongatják ma is olyan sokan a vészharangot, amikor az olyan fizetőeszközökről van szó, mint a bitcoin, vagy akár az arany. Ahogy az első két részben is láthattuk, az aranyfedezet 1971-es eltörlése, az infláció bemutatása, vagy igazából létrehozása, a pénzmennyiség hatalmas növekedéséhez és a dollár értékének arannyal szembeni drámai csökkenéséhez vezetett. De mi lett ennek a következménye a hétköznapi emberek életében? A választ azokban a dolgokban találjuk, amiket nap mint nap megvásárolunk, amiből élünk, amivel élünk. Ezért is készítem ezt a videó sorozatot. Minden részbe bemutatom, hogy miért ment tönkre a fiat pénz, a dollár, az euró, a forint. Folytatom a harmadik résszel. Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Tőzsde a jövedelemhez viszonyítva. Ha megnézzük az Egyesült Államok legfontosabb tőzsdei indexének S&P 500-as értékét a jövedelemhez viszonyítva, azt láthatjuk, hogy az arány a fedezetlen pénz bevezetése után azonnal az egekbe szökött. Miután több mint 100 éven keresztül nagyjából állandó maradt. Vagyis 1971 óta egyre több munkaórára van szükség ahhoz, hogy valaki az S&P 500-as részvényt meg tudja vásárolni. A tőzsde értékelése. Az, hogy a tőzsde egyre drágább lett a jövedelemhez képest, valószínűleg annak tudható be, hogy a részvények az ingatlanokhoz hasonlóan, és az második részben beszéltem, hogy miért megtakarításként vásároljuk az ingatlanokat, vagy egyáltalán miért gondolunk úgy, hogy az ingatlanok egyfajta megtakarítási eszköz. Ugyanúgy a tőzsde, mármint az értékpapírok is egyfajta megtakarítási eszközé váltak. Az 1970-es évek óta az amerikai tőzsde értékelése is jelentősen megnövekedett. Ha az S&P 500-asban szereplő vállalatok értékét a nyereségükhöz viszonyítjuk, azt látjuk, hogy az aranyfedezet eltörlése után olyan értékelési szinteket ért el, amelyeket jóval meghaladják a történelmi átlagot. Az S&P 500-as árfolyam nyeresség aránya, az a P/E ratio, ma sokkal magasabb, mint az aranyfedezet idején volt. Valós gazdasági növekedés. A következő grafikon egyértelműen mutatja, hogy a nominálisan emelkedő tőzsde nem feltétlenül jelenti azt, hogy a gazdaság virágzik.
Az inflációval korrigált reál amerikai gazdasági teljesítmény hosszú távú növekedés üteme az aranyfedezet megszűnése óta egyértelműen csökkenő tendenciát mutat, holott korábban emelkedett. Ugyanez igaz az inflációval korrigált egy főre eső amerikai gazdasági teljesítményre is, bocsánat. Valódi gazdasági haladás. A gazdasági teljesítmény mérése leggyakrabban a bruttó hazai terméket, az úgynevezett GDP-t használjuk. Létezik azonban egy alternatív mérési módszer is. A valódi haladás mutató, vagyis a Genuine Progress Indicator, rövidítve GPI, amely az életminőséget, a szociális és a környezeti szempontokat is figyelembe veszi. A célja annak kifejezése, hogy a megnövekedett gazdasági teljesítmény valóban hozzájárul-e a jólét vagy a jólét érzetének növekedéséhez. Érdekes módon az Egyesült Államok, de tulajdonképpen Európa GPI vagy a GPI 1971 óta csökken. A nyugati államok GPI-je csökken. Miközben egy főre eső GDP vagy a GDP továbbra is emelkedett. Nixon sok előtt a két mutató együtt mozgott. A gazdasági haladás azóta egyre kevésbé volt hatékony, és egyre több negatív szociális és környezeti következményekkel járt. Megtakarítási ráta. Egy olyan pénz, amely folyamatosan veszít az értékéből, arra ösztönöz, hogy az emberek kevesebbet takarítsanak meg. Éppen ezért nem meglepő, hogy a megtakarítási rátákban a változás közvetlenül 1971 után volt megfigyelhető. Amióta a pénz egyre inkább veszít az értékéből, az amerikaiak, európaiak, tehát tulajdonképpen a nyugati államokban levő emberek jövedelme egyre kisebb részét takarítják meg. Az aranyfedezet megszűnése előtt az amerikaiak, az európaiak, de tulajdonképpen az ázsiaiak a rendelkezésre álló jövedelmük csaknem 14%-át tették félre. Néhány évtizeddel később az arány már csak alig több mint 2% volt. Fogyasztási ráta. Ha a pénz veszít az értékéből, arra ösztönöz, hogy ma fogyasszunk, ahelyett, hogy holnap tennénk ezt. Ezt a jelenséget gyakran magasabb időpreferenciának nevezik, ami azt jelenti, hogy a mai fogyasztást többre értékelik, mint a jövőbelit. Így nem meglepő, hogy az amerikaiak, még egyszer európaiak, de tulajdonképpen az összes nyugati országok fogyasztási kiadásai a gazdasági teljesítményhez viszonyítva jelentősen emelkedett 1971 óta. Ezt megelőzően a fogyasztási ráta évtizedekig nagyjából állandó vagy csökkenő volt. 1971 óta ez mind megemelkedett. Takarítási, fogyasztási és hitelráta összehasonlítása. Érdemes ebben a szakaszban grafikusan is összevetni a hitelek, a fogyasztás és a megtakarítások alakulását az amerikai, európai, mint ahogy felhoztam, a nyugati országokban gazdasági teljesítményhez viszonyítva. Az aranyfedezet vége óta az amerikaiak viszonylag egyre kevesebbet takarítanak meg, de ugyanúgy az európaiak is. Miközben többet fogyasztanak és több hitelt vesznek fel, és az európaiak is egyre több hitelt vesznek föl. Háztartások eladósodottsága. Egy olyan pénz, amely folyamatosan veszít az értékéből. Nem csak arra ösztönöz, hogy kevesebbet takarítsunk meg, és többet fogyasszunk, hanem arra is, hogy hitelt vegyünk fel. A felvett
adósság értéke ugyanis idővel szintén csökken. Így nem meglepő, hogy az amerikai háztartások, európai háztartások adóssága exponenciálisan megnövekedett 1971 óta. Eleged van már olyan üzletekből, ahol állandóan be kell fizessél. Meg aztán építened kell csapatot, hogy legyen valamilyen nyerességed. A Cryptexnél pont fordítva történik. Itt neked fizetnek. Alig $100 engedély csomagvásárlással és 3 év kivárással $32,000 fogsz keresni, és bitcoinba fogod ezt megkapni. Hogy lehet? Egyszerű. A bank dolgozik helyetted. Te csak figyelsz. Nulla erőfeszítés, nulla kockázat, maximális biztonság. Még hozzá se lehet nyúlni a 3 év alatt, míg le nem jár a szerződés. 3 év után lejárt a szerződés, megkaptad a megfelelő összeget bitcoinba. A végén pedig akár milliós profit is várhat, mert minél több csomagot vásárolsz, annál több kereseted lesz. A Cryptex, ahol pénz végre érted dolgozik. Fordíts jóra a nyerességet. A videó beírásába találsz egy Cryptex linket, kattints rá, és azon belül találsz egy bemutató videót. Ha szeretnél élő bemutató prezentációra, akkor jelentkezz, és én meghívlak egy élő online webinárra. Ne hagyd ki ezt a lehetőséget. Háztartások adóssága a jövedelemhez viszonyítva. Az európai, az amerikai háztartások adóssága még drámaiabbnak tűnik, ha a rendelkezésre álló jövedelemhez viszonyítjuk. Végtére is az adósságot érdemes a jövedelemhez mérni, mivel a hiteleket általában ebből fizetik az emberek vissza. Ez volt a harmadik rész az 1971-es sorozat videómnak, hogy mi történt 1971 óta, amióta a dollárt, vagy nem csak a dollárt, hanem tulajdonképpen az összes fiat pénzt, de a dollár a hegemon valuta, lekapcsolták az aranyról, és nincs összekötetése, és ezáltal elkezdték csak nyomtatni, magyarán a semmiből van teremtve a pénz. És ezt akarom nektek ezzel a sorozat videókkal bemutatni, hogy minden körülöttünk drámaian megváltozott. Az életminőségünk, a pénznek a mennyisége, az életkörülmények, minden. Ezt meg fogjátok látni a következő részekben is, hogy mi minden, tulajdonképpen minden, ha lehet így fogalmazni, összekapcsolódik a pénzzel. Ezért szokták mondani, kövesd a pénzt. Kérlek, nyomj egy lájkot, hogyha élvezed ezt a videót, nézd meg az első 2 részt is, és mint ahogy fölhoztam, tovább készítem ezeket a sorozatokat, hogy mindenki látni tudja, tanulni tudjon, és hogy megérteni tudja a pénzt és a bitcoint, hogy miért érdemes elgondolkodni rajta, hogy bitcoinba fektessél, vagy legalábbis elkezd tanulni a bitcoint. Ahogy szokták mondani angolul, study bitcoin. Hogy megértsd, hogy miért annyira fontos, hogy menekülj a fiat pénz veszteségéből. Nem sokára érkezem egy újabb videóval, addig is kérlek, iratkozz fel a csatornámra, és küld tovább a videóimat, hogy mások is tudjanak tanulni, és látni tudják ezt a drámai következtetés, amióta megtörtént 1971 óta.